Üdvözöllek a Net Tanár csatornán. Ma egy igazán izgalmas és rejtélyes témával indítunk. Miért van sötét energia, és miért okoz ennyi fejtörést? Kérlek, tarts velem, és beszéljük meg utána kommentben. Képzeld el, hogy egy hatalmas luftballont fújsz fel, és azt veszed észre, hogy minél nagyobb lesz, annál könnyebb felfújni. Furcsa lenne, nem igaz? Az univerzumunk pontosan ilyen furcsa, hiszen a csillagászok azt fedezték fel, hogy nem csak hogy tágul, de minél nagyobb lesz, annál gyorsabban is növekszik. Ez olyan, mintha valami láthatatlan energia folyamatosan pumpálná a világegyetemünket, egyre nagyobbra és nagyobbra. Ezt a különös, titokzatos valamit nevezzük sötét energiának. De miért pont sötét? Hát azért, mert nem látjuk, nem értjük pontosan, mi az, és valójában nem is biztos, hogy energia, ez csak egy kényelmes címke valamire, ami egyelőre rejtély. A csillagászok felfedezték, hogy az univerzumunk nem csak hogy tágul, hanem gyorsulva tágul. Ez a felfedezés, amely 1998-ban történt, az elmúlt évtizedek egyik legfontosabb áttörése volt a fizikában. Képzeld úgy ezt a helyzetet, mint amikor egy autó gyorsul, és valamilyen különös okból nem csak nem fogyna ki a benzinje, hanem a gyorsulás közben még egyre könnyebben haladna is. Logikátlan és furcsa, ugye? Pedig az univerzumunk éppen ilyen logikátlan viselkedést mutat. Az egyik legnagyobb probléma, hogy bár pontosan értjük a matematikáját annak, hogyan működhetne a sötét energia, fogalmunk sincs, miért van éppen ennyi belőle. A fizikusok szerint egy úgynevezett vákuumenergia okozza ezt, amely a tér minden apró zugában jelen van. Ez olyasmi, mintha az üresnek látszó pohárban mindig maradna pár csepp víz, ami soha nem szárad ki teljesen. És pont ez az apró csepp víz okozná, hogy a pohár folyamatosan növekedne. De ezzel egy hatalmas gond van. A fizika jelenlegi szabályai szerint ennek az energiának vagy teljesen nullának kellene lennie, vagy pedig olyan hatalmasnak, hogy már rég széttépte volna a világegyetemet. Ehhez képest a megfigyelt sötét energia mennyisége olyan apró, hogy valami elképesztően pontos finom hangolás kellett hozzá, hogy a világegyetemünk ne semmisüljön meg azonnal. Tehát vagy az univerzumunk valami elképesztően ritka szerencse és véletlen eredménye, vagy, és most kapaszkodj meg, valami alapvető hiányzik a fizikai elméleteinkből. Akárhogy is, ez a rejtély még bőven ad munkát a fizikusoknak. Ahogy egyik kedvenc fizikus tanár barátom szokta mondani, a sötét energia olyan, mint a nagymama receptje, ami elveszett. Tudod, hogy kell lennie valaminek, ami tökéletesítette a sütit, de senki nem emlékszik pontosan, mi volt az. Hát, valahogy így vagyunk a sötét energiával is. Ez tehát a helyzet. Tudjuk, hogy létezik, látjuk a hatását, de a pontos természetét egyelőre még homály fedi. Vajon sikerül-e egyszer megértenünk, hogy pontosan mi ez a furcsa, láthatatlan valami, ami az univerzumunkat gyorsulva tágítja? Bízunk benne, hiszen az igazán nagy felfedezések mindig az ilyen rejtélyekből születnek. Mi történik, ha rosszul tippelünk a sötét energiáról? Gondold el, hogy van egy kedvenc éttermed, ahol mindig ugyanazt rendeled. Egy napon viszont váratlanul valami teljesen mást kapsz, mint amit megszoktál. Első pillanatra sokkoló, talán még kellemetlen is, de aztán rájössz, hogy amit kaptál, a sokkal érdekesebb, mint amit eredetileg vártál volna. Valami ilyesmi történhet akkor is, ha kiderül, hogy a sötét energiáról alkotott elképzeléseink teljesen tévesek. Most ugyanis a tudományos közösség többsége elfogad egy modellt, amelyet úgy hívnak Lambda CDM modell. Ez első hallásra bonyolultnak tűnik, de hidd el, egyszerűbb, mint amilyennek hangzik. A lambda a híres Einstein-féle kozmológiai állandóra utal, amit nagyjából úgy képzelhetsz el, mint egyfajta kozmikus rugót. Ez a rugó nem összehúzza, hanem épp ellenkezőleg kifelé tolja szét a téridőt. A CDM pedig a hideg, sötét anyagot jelöli, amely ugyan most nem a főszereplőnk, de segít, hogy a galaxisok a helyükön maradjanak, mint a karácsonyfadíszek egy láthatatlan fenyőn. Ez a lambda, vagyis a kozmológiai állandó, úgy viselkedik, mint egy állandó energiasűrűség, ami folyamatosan tágítja az univerzumot. Úgy képzeld el, mintha az univerzum szövetébe beleszőtt volna valaki egy folyamatosan működő motort, ami újra és újra erővel tölti meg a teret.
Az egész elméletünk és a számításaink azon alapulnak, hogy ez az energia állandó. Nem növekszik, nem csökken, hanem mindig ugyanakkora. De mi van akkor, ha rosszul gondoljuk, és ez az energia mégsem állandó? Mi lenne, ha változna? Tegyük fel, hogy lassan gyengülni kezd, mint egy elem, ami fokozatosan merül le. Vagy mi történne, ha éppen fordítva folyamatosan erősödne? Az új kutatási eredmények, például a DESI Dark Energy Spectroscopic Instrument műszer mérései arra utalnak, hogy talán tényleg nem állandó ez a furcsa energia. Ezek az eredmények óvatosan azt sugallják, hogy a sötét energia valójában lassan gyengülhet. Ez azért lenne nagy dolog, mert teljesen átírhatja azt, ahogyan a világegyetem végzetére gondolunk. Ha ugyanis gyengül a sötét energia, akkor lehet, hogy mégsem lesz olyan drámai vége a világegyetemnek, mint amire eddig számítottunk. A nagy szakadást, angolosan a Big Rip forgatókönyvet talán megúszhatjuk. Ez az a forgatókönyv, amikor a sötét energia annyira felerősödne, hogy szétszakítaná magát a téridőt is. Képzeld el úgy, mintha túlfújnál egy lufit, ami egyszer csak látványosan szétrobban. Na, ezt talán mégsem kell megtapasztalnunk kozmikus méretekben. Viszont, ha a sötét energia valóban változik, az más komoly kérdéseket is felvet. A fizika jelenlegi törvényeit és elméleteit nagyon komolyan át kellene alakítanunk, hiszen egy változó sötét energia nem fér bele abba a képbe, amit most látunk. Ez pedig olyan lenne, mintha a kedvenc rejtvényed utolsó darabját akarnád beilleszteni, de rájönnél, hogy valójában egy másik kirakósból való. Ezért olyan izgalmas a tudomány. Mert néha éppen az derül ki, hogy amit biztosra vettünk, az nem is úgy van. Lehet, hogy tévedünk a sötét energiával kapcsolatban, és talán éppen ez lesz az a felismerés, ami kinyitja előttünk a fizika következő nagy ajtaját. Ahogy a bölcs öreg fizikusok mondani szokták, az univerzum nem köteles úgy viselkedni, ahogy azt mi elképzeltük. És szerintem éppen ezért érdemes kutatni. Sosem lehetünk biztosak abban, hogy amit találunk, az pont az lesz-e, amit vártunk. De épp ez benne a varázslat, nem igaz? Miért tűnik annyira valószínűtlennek a világegyetemünk létezése? Gondoltál már arra, hogy milyen hihetetlenül pontosan össze kellett állnia mindennek ahhoz, hogy most éppen itt üljünk és erről beszélgessünk? Olyan ez, mintha egy óriási lottó nyernénk meg, az összes főnyereményt egymás után többször is, csak éppen a világegyetem szintjén. A fizikusok már régóta értetlenül állnak azelőtt, hogy a világegyetemünket mennyire finom hangolták. Ez azt jelenti, hogy az alapvető fizikai törvények és állandók elképesztően pontosan vannak beállítva. Ha például a gravitáció csak egy hajszálnyival lenne erősebb, a csillagok túlságosan gyorsan összeomlanának, és nem lenne idő arra, hogy élet alakuljon ki. Ha viszont kicsit gyengébb lenne, a csillagok egyáltalán nem tudnának kialakulni, mert a felhők sosem sűrűsödnék össze eléggé. Egyik esetben sem beszélgethetnénk itt most. Ez a helyzet nagyon hasonló ahhoz, mint amikor egy különösen kényes recept szerint próbálsz süteményt sütni. Egyetlen összetevőből egy kicsivel több vagy kevesebb, és már is oda az egész. Ha viszont minden pontosan a helyére kerül, csodálatos lesz a végeredmény. Az univerzumunk pontosan ilyen precíz recept alapján jött létre. Itt jön be a képbe az úgynevezett vákuumenergia paradoxonja, amely még tovább fokozza ezt az elképesztő helyzetet. A kvantumfizika törvényei szerint az üres tér nem teljesen üres, hanem apró, folyamatos energiaváltozások, úgynevezett kvantumingadozások zajlanak benne. Ez olyan, mintha egy üresnek látszó szobában folyamatosan láthatatlan apró szikrák pattognának ide-oda. Normális körülmények között ezek a kis ingadozások vagy tökéletesen kiegyenlítenék egymást. Így nulla lenne az energia, vagy pedig annyira felerősödnének, hogy széttépnék magát az univerzumot. Ehhez képest a világegyetemünk valahogyan pont a kettő között helyezkedik el. Van benne egy nagyon kicsi, de nem nulla energia, amitől épp a megfelelő tempóban tágul. Ez azonban annyira elképesztően valószínűtlen, hogy sok tudós úgy gondolja, talán nem is véletlen, hogy ilyen univerzumban élünk. Ezt a problémát a fizikusok az úgynevezett antropikus elvvel próbálják feloldani.
Ez azt jelenti, hogy talán nagyon sok univerzum létezik, amik között akadnak lakhatatlanok és lakhatók is. Mi pedig természetesen csak abban az egyben tudunk létezni, amelyik véletlenül pont megfelelő feltételekkel rendelkezik. Ez kicsit olyan, mint amikor bemész egy hatalmas ruhaboltba, ahol szinte minden ruhadarab túl kicsi vagy túl nagy, kivéve azt az eget. Ami tökéletesen passzol rád, nyilván azt veszed fel, és emiatt nem is veszel tudomást a többiről. De van itt még egy érdekes gondolat. Mi van akkor, ha nem pusztán szerencsés véletlenről van szó, hanem valami alapvető fizikai jelenséget nem értünk még teljesen? Ha ez igaz, akkor a most megmagyarázhatatlannak tűnő finom hangolás talán természetes következménye lesz egy mélyebb fizikai törvénynek, amit még fel sem fedeztünk. Erre utalhat az is, hogy a DESI projekt legújabb mérései szerint a sötét energia erőssége változhat. Ha bebizonyosodik, hogy tényleg változó, akkor az azt jelenti, hogy a világegyetemünk létrejöttéhez szükséges finom hangolás talán nem is annyira különleges, hanem valamilyen eddig rejtett törvényszerűségből fakad. Lehet, hogy hamarosan nem csodálkoznánk azon, miért éppen ilyen lett a világegyetem, inkább azon, hogyan is gondolhattuk másképp valaha. Akármi legyen is a válasz, egy biztos. A tény, hogy itt vagyunk, és ezekről beszélgethetünk, már önmagában is lenyűgöző. Carl Sagan híres csillagász gondolata jut eszembe erről. Az univerzum egy módja annak, hogy önmagát megismerje. És talán éppen ezért vagyunk itt, hogy megértsük azt a lenyűgöző precizitást és rejtélyt, amellyel a világunk létezik. Hogyan mérhetjük le az univerzum tágulását? Gondolj úgy a világegyetemünkre, mint egy gigantikus piskótára, amit éppen most sütsz a sütőben. A tészta folyamatosan emelkedik, és hogy pontosan megállapítsd, mennyire lett nagyobb, időről időre meg kell mérned, hogy mennyire nőtt. Na most az univerzumot persze nem mérhetjük vonalzóval, de szerencsére vannak trükkjeink. Az egyik ilyen zseniális trükk a szupernóvák használata. A szupernóva, vagyis magyarosan szuperrobbanás, egy hatalmas csillagrobbanás, amely egy rövid időre akár egy egész galaxisnál is fényesebb lehet. Képzeld el, hogy az univerzum tele van világító tornyokkal, amelyek mindig ugyanolyan fényesen ragyognak, így ha halványabbnak látjuk őket, biztosak lehetünk benne, hogy messzebbre vannak. Ez az alapötlete annak, ahogyan a távolságokat mérjük az univerzumban. Minél halványabb a robbanás, annál messzebb van tőlünk. Ezekkel a távolságokkal és a galaxisok által kibocsátott fény vörös eltolódásának mérésével, amely azt jelzi, hogy a fény mennyire megnyúlt, miközben utazott hozzánk az egyre táguló univerzumon keresztül. Pontos képet alkothatunk arról, hogyan is növekedett az univerzum mérete az idők során. De van itt egy aprócska bökkenő. Ez a módszer csak az univerzum történetének körülbelül a második felére ad használható adatokat. Gondolj bele, ha csak a tortád egyik felét látod a sütőben, nem igazán tudod, mi történt az elején. Ezért kellenek másfajta mérések is. Itt jön be a képbe a kozmikus mikrohullámú háttérsugárzás, amit a világegyetem baba fényképének is nevezhetünk. Ez a sugárzás nem más, mint az univerzum születésének egyfajta lenyomata. Úgy képzeld el, mintha megtalálnád a tortát sütésének első perceiről készült fényképet, amin pontosan látszik, hogyan nézett ki a tészta kezdetben. De van egy kis baj, a két módszer, a szupernóvák és a háttérsugárzás eltérő eredményeket ad a tágulás sebességéről. Ez ma az egyik legnagyobb rejtély a kozmológiában, amit viccesen csak Hubble feszültségként emlegetnek. Olyan ez, mint amikor két különböző hőmérővel méred a sütőd hőmérsékletét, és az egyik azt mutatja, hogy túl forró, a másik meg, hogy túl hideg. Na most melyik a jó? És itt lép be a harmadik, és talán legizgalmasabb módszerünk, a barion akusztikus oszcillációk, magyarosan mondva ősrobbanás visszhangok. Ezek tulajdonképpen a világegyetem első hanghullámainak megkövesedett lenyomatai. Olyanok, mint az egykori hullámok a tó befagyott vizében, amelyek pontos távolságokat jelölnek ki a galaxisok között. Ez a módszer azért izgalmas, mert képes lefedni szinte az egész univerzum történetét, és éppen ezért a DESI,
Dark Energy Spectroscopic Instrument, azaz a sötét energia spektroszkópiai műszer ezzel a technológiával dolgozik. Ez a csodálatos műszer egyszerre akár 5000 galaxis fényét képes elemezni, pontosan megmérve a galaxisok vörös eltolódását. Képzeld el úgy, mintha egyszerre 5000 távcsővel néznél 5000 különböző helyre a tortában, és minden pontot külön-külön megvizsgálnál. A DESI több 10 millió galaxis megfigyelésével fogja elkészíteni a legpontosabb 3D-s térképünket az univerzumról, lehetővé téve, hogy végre tisztán lássuk, hogyan is változott az univerzum növekedési sebessége az idők során. Miért olyan fontos mindez? Azért, mert ha pontosan értjük az univerzum tágulásának történetét, végre kiderülhet, hogy vajon tényleg helyese az eddigi elképzelésünk az állandó sötét energiáról, vagy éppen ellenkezőleg, talán valami még izgalmasabb dolgot fedezzünk fel. Ez olyan, mintha végre rájönnénk, hogy az eddig tökéletesnek hitt receptünkben valójában egy titkos összetevő is van, amit eddig nem ismertünk. De akármi legyen is a válasz, egy biztos. Az univerzum mérése sosem volt még ennyire pontos és izgalmas. Ki tudja? Talán hamarosan teljesen új fejezet nyílik majd a fizikában, és nekünk megadatik az, hogy elsősorból figyelhessük ezt a csodát. Mit mondanak az ősi hanghullámok az univerzumról? Képzeld el, hogy van egy nagy tó, amibe beledobsz egy követ. Az így keletkező hullámok lassan terjedni kezdenek, és szép szabályos körökben távolodnak a középponttól. Most képzeld el, hogy hirtelen jön egy fagy, és az egész tóvize azonnal megfagy, éppen abban a pillanatban, amikor a hullámok még láthatóak. Így a hullámok mintázata örökre megmarad a tó jegén. Van, ami nagyon hasonló történt az univerzummal is. Nem sokkal az ősrobbanás után. Abban az időben, körülbelül 380 000 évvel az ősrobbanás után, az univerzum egy sűrű, forró plazmaleves volt, amelyben folyamatosan áramlott az anyag és az energia. Azok a helyek, ahol egy kicsit több volt az anyag, elkezdték magukhoz vonzani a környező anyagot, és amikor ezek a sűrűsödések találkoztak, hatalmas kozmikus hanghullámok keletkeztek, pontosan úgy, mint a tóba dobott kő esetében. Aztán az univerzum egyszer csak lehűlt annyira, hogy az atomok stabilak lettek, és a fény szabadon tudott haladni. Nem ütközött többé folyamatosan az anyaggal. Ez az a pillanat, amikor a kozmikus mikrohullámú háttérsugárzás, az univerzumunk legrégebbi fénye megszületett. Ez volt az univerzum lefagyásának pillanata. Ezzel a pillanattal pedig ezek a hullámok befagytak az anyag eloszlásába. Így jöttek létre a barion akusztikus oszcillációk, avagy ősrobbanás visszhangok. Később az univerzum tovább tágult, és ezeken a lefagyott hullámokon alakultak ki a galaxisok. Így ma a galaxisok elhelyezkedése pontosan megmutatja nekünk ezeknek az ősi hullámoknak a mintázatát. Ez a mintázat azonban rendkívül halvány, nagyon nehéz kimutatni. Olyan, mintha egy gigantikus, homokkal borított strandon sétálnál, és valahol mélyen a homok alatt nagyon régi, alig látható lábnyomok lennének elrejtve. De ha sikerül ezeket megtalálnunk, pontos képet kapunk az univerzum korai éveiről. Pontosan ezt teszi a DESI projekt, amely a jelenleg legmodernebb technológiával dolgozik. Ezzel a technológiával képesek vagyunk felmérni, hol találhatók ezek a galaxisok, és milyen távolságra vannak egymástól. Így mérhetjük meg pontosan azt a bizonyos távolságot, amit ezek az ősi hullámok megőriztek. Ez a távolság körülbelül 500 millió fényév, és a kozmológiában standard vonalzóként működik. Hogy miért pont standard vonalzó? Gondolj egy olyan vonalzóra, amit bárhová magaddal vihetsz, és mindig ugyanakkora marad. Az univerzum történetében ezek a hullámok mindig ugyanolyan méretűek maradnak. Természetesen az univerzum tágulásával együtt változik a megfigyelt méretük, de mindig tudjuk, hogy eredetileg mekkorák voltak. Ez azt jelenti, hogy bárhol látjuk őket, pontosan tudjuk mérni az univerzum méretét és tágulási sebességét. A DESI projekt hihetetlen mennyiségű, több 10 millió galaxist figyel meg, és a galaxisok által kibocsátott fényt elemzi, ezzel térképezi fel ezeket az ősi hullámmintázatokat. A mérés során meghatározzák a galaxisok vörös eltolódását is, ami azt mutatja, hogy a galaxisok mennyire távolodtak el tőlünk az univerzum tágulása miatt. És hogy ez miért olyan izgalmas?
Azért, mert ezek az ősi hullámok nem csak azt árulják el nekünk, hogyan nézett ki a világegyetem fiatal korában, hanem azt is, hogyan változott az univerzum tágulásának sebessége az idő múlásával. Ez pedig kulcsfontosságú, ha meg akarjuk érteni, hogy valóban állandó-e a sötét energia, vagy esetleg változik, és másképpen viselkedik, mint eddig hittük. Úgyhogy, amikor az éjszakai égboltra nézel, gondolj arra, hogy azok a távoli galaxisok valójában kozmikus hullámok által formáltak, és ezek az ősi hullámok mesélik el nekünk a világegyetemünk legrégebbi történetét. Ez tényleg lenyűgöző, igaz? És ki tudja, talán hamarosan ezek a régi hullámok mondják majd el nekünk, hogy milyen sors vár az univerzumunkra. Miért lehet mégis másmilyen a sötét energia, mint gondoltuk? Tudod, amikor már azt hinnéd, hogy mindent értesz, és minden darabka tökéletesen illeszkedik a puzzleben, akkor jön egy váratlan fordulat, és rájössz, hogy valami nem stimmel. Nos, pontosan ilyen helyzetben vannak most a fizikusok is a sötét energiával kapcsolatban. Eddig ugyanis úgy képzeltük, hogy a sötét energia állandó, mint egy végtelenül kitartó ventilátor, ami mindig ugyanazzal a sebességgel fújja fel az univerzumot. De a DESI műszer legújabb eredményei megkavarták a dolgokat, mert a mérések arra utalnak, hogy a sötét energia talán mégsem állandó. Lehet, hogy lassan gyengül, mint egy elem, ami fokozatosan veszít az erejéből. Ez pedig hatalmas újdonság, ami teljesen átírhatja azt, ahogyan a világegyetem jövőjéről gondolkodunk. A DESI kutatói azt tapasztalták, hogy amikor más megfigyelésekkel, például a kozmikus mikrohullámú háttérsigárzással vagy a szupernóvákkal összehasonlították az eredményeiket, akkor az univerzum tágulási sebességét nem lehetett jól megmagyarázni egy egyszerű állandó sötét energiával. Ehelyett az adatok sokkal jobban passzoltak egy olyan modellhez, amelyben a sötét energia ereje lassan, de biztosan csökken. Ez nagyon izgalmas, mert ha ez igaz, akkor az univerzumunk sorsa egészen másképp alakulhat, mint eddig hittük. Kutatók ezt az elképzelést kvintesszenciának nevezik, ami valljuk be úgy hangzik, mintha egy sci-fi regényből vették volna, de valójában egy komolyan vett fizikai elmélet. A kvintesszencia szerint a sötét energia egyfajta kvantummező, ami idővel változik, és felenged vagy felolvad, ahogy telik az idő. Képzeld úgy, mintha a kezdetben merev, jégbe fagyott energia lassan, de biztosan felolvadna, és változtatná tulajdonságait. És hogy ez miért lehet annyira érdekes? Gondold csak el, ha tényleg igaz, hogy a sötét energia gyengül, akkor nem kell aggódnunk a nagy szakadás miatt. Ez a forgatókönyv, a Big Rip ugyanis arról szól, hogy a sötét energia végül annyira erős lesz, hogy szétszakítja magát a téridőt. De ha a sötét energia gyengül, akkor ezt a drámai véget valószínűleg megúszhatjuk. Ez azért jó hír, mert senki sem rajong a gondolatért, hogy az univerzumunk szó szerint szétszakadjon, még ha az nagyon-nagyon sokára is történne. Ez a változó, sötét energia azonban másféle forgatókönyveket is előrevetíthet. Például akár azt is, hogy idővel teljesen eltűnik. Ez persze nem jelenti azt, hogy az univerzumunk összezsugorodna. Még mindig bőven elég gyorsan tágul ahhoz, hogy örökké folytassa a növekedést, de talán lelassulhat annyira, hogy az eddig várt hőhalál is kitolódjon. A hőhalál az a forgatókönyv, amikor minden csillag kihúny, minden energia kiegyenlítődik, és a világegyetem hideg és üres lesz, mint egy végtelenül nagy, kihalt terem. Nos, ezt a pillanatot is egy kicsit későbbre halaszthatjuk. Ezek a változások ráadásul újra lendületet adhatnak olyan elméleteknek is, amelyek eddig háttérbe szorultak, mint például a híres hírhedt húrelméletnek, ami eddig kicsit elveszett a tesztelhetetlen elképzelések sűrűjében. Ha igazolódik, hogy a sötét energia nem állandó, az étten a húrelméletnek adhatna egy váratlan esélyt, mivel bizonyos verziói pontosan ezt jósolják. A sötét energia ereje idővel csökken. Így hát most, amikor ezt a podcastot hallgatod, valami nagyon különleges dolog zajlik a háttérben. Az emberiség épp egy újabb, alapvető fizikai igazság küszöbén áll. Lehet, hogy pár éven belül már nem csak azt értjük majd jobban, hogyan működik az univerzumunk, hanem azt is, hogy miért éppen így működik.
És ha tényleg változik a sötét energia, akkor arra is fel kell készülnünk, hogy újraírjuk a fizika tankönyveit. De ezt valószínűleg senki sem bánja majd túlságosan, mert, ahogy egy régi fizikus barátom viccesen megjegyezte, az univerzum a legjobb tanár. Mindig tartogat valami váratlan meglepetést. És miért is lenne ez másképp most? Mi várhat az univerzumra, ha megváltozik a sötét energia? Itt vagyunk tehát az egyik legizgalmasabb kérdésnél, amely mindenkit foglalkoztat, aki valaha felnézett az égre. Hogyan fog végződni mindez? Mert azt tudjuk, hogy valamikor minden történet véget ér. A világegyetemünké sem lehet kivétel. A kérdés csak az, hogy milyen lesz ez a végpont. És pontosan ebben rejlik a sötét energia rejtélyének igazi izgalma. Ha valóban változik a sötét energia, ahogy a legújabb kutatások óvatosan sejtetik, akkor több lehetséges forgatókönyv is elképzelhető a világegyetem végére. Az egyik legismertebb és talán legkevésbé vonzó lehetőség a már említett nagy szakadás, angolosan Big Rip. Képzeld úgy, mint amikor egy túlfújt léggömb hirtelen szétpattan, csak itt maga a téridő lenne a léggömb, és nem lenne hová elbújni, amikor ez történik. Ezt akkor kapnánk, ha a sötét energia folyamatosan erősödne, ám a DAISY legfrissebb eredményei inkább azt jelzik, hogy ettől a rémisztő lehetőségtől talán megmenekülünk, mert a sötét energia inkább gyengül, mint erősödik. Ha viszont a sötét energia valóban gyengül, akkor a világegyetem jövője sem lesz olyan drámai. Az univerzum lassan tovább tágulna, de a tempója fokozatosan lassulna, kicsit olyan lenne, mintha lassan kifogyna az üzemanyag a motorból. Ez persze nem jelenti azt, hogy a világegyetem megállna, hiszen a jelenlegi számítások szerint az univerzumunk már most is olyan sebességgel tágul, hogy semmi sem képes megállítani ezt a végtelen növekedést. De a folyamat jóval lassabbá válhat. Ezzel együtt azt is elkerülhetnénk, hogy az univerzumunk a végtelen hidegség és kihaltság a hírhedt hőhalál állapotába zuhanjon túl hamar. Ez a hőhalál forgatókönyv ugyanis azt jelenti, hogy idővel minden csillag kihunyna, minden energia szétoszlana, és az egész univerzum egy végtelenül sötét, kihűlt tér lenne, mint egy örökre bezárt, elhagyatott szoba. Egy gyengülő, sötét energiával viszont tovább maradhatnak életben csillagok és galaxisok, még ha idővel egyre távolabb is kerülnek egymástól. De létezik egy másik izgalmas forgatókönyv is, a nagy recs, angolosan a Big Crunch. Ez akkor történhet meg, ha a sötét energia valamilyen drámai módon átvált negatív gravitációs hatásból pozitívba. Az univerzum, amely eddig kitartóan tágult, hirtelen irányt váltana, és elkezdene visszahúzódni önmagába. Olyan ez, mint amikor egy rugót túl sokáig húzol ki, aztán hirtelen elengeded, az egész univerzum rohamosan elkezdene összezsugorodni. Végül egyetlen apró pontba omlana össze, létrehozva egy újabb ősrobbanást. Ez azonban csak akkor lehetséges, ha a sötét energia tulajdonságai drasztikusan megváltoznak, jelenleg nem tűnik valószínűnek, de teljesen kizárni sem tudjuk. Van itt még valami különösen izgalmas. Ha valóban változó a sötét energia, az nem csak az univerzum sorsáról mond el valamit, hanem a fizika jövőjéről is. Például a Húra-elmélet, amit eddig nehéz volt kísérletileg ellenőrizni, újra visszatérhet a fizikai kutatások főáramába. Bizonyos verziói ugyanis éppen azt jósolják, hogy a sötét energia idővel csökkenni fog. Ez pedig végre egy kézzelfogható bizonyíték lenne az egyik legmélyebb elmélet igazolására, amelyről eddig inkább csak elméleti viták folytak. Akármi legyen is az univerzumunk végzete, egy biztos: ezeket a nagy kérdéseket megérteni és kutatni nem csak a tudomány legizgalmasabb része, hanem annak bizonyítéka is, hogy az emberiség képes túllépni saját korlátain, hogy olyan dolgokat is felfedezzen, amiket eddig elképzelni sem tudtunk. És ki tudja, talán hamarosan éppen ez a rejtélyes, sötét energia lesz az, ami felfedi előttünk az univerzum titkainak egy újabb darabját. Addig is, amikor legközelebb felnézel a csillagos égre, gondolj arra, hogy talán éppen egy olyan világ részese vagy, amely folyamatosan változik, és még mindig tartogat számunkra valami egészen rendkívüli meglepetést. Köszönöm, hogy ma is velem voltál ebben a különleges utazásban a sötét energia titokzatos világába.
Ha idáig eljutottál, az már önmagában fantasztikus dolog, mert azt jelenti, hogy te is azok közé tartozol, akiket valóban érdekel, hogyan működik a világegyetem, és hogy mi is rejlik a csillagokon túl. Nagyon kíváncsi vagyok, neked mi a véleményed erről az egészről? Mit gondolsz? Tényleg változik a sötét energia? És szerinted mi lesz a végső sorsa a világegyetemünknek? Írd meg kommentben, beszélgessünk róla, hiszen az igazi tudomány ott kezdődik, ahol kérdések születnek, nem ott, ahol válaszok zárulnak le. Ha pedig szeretnél hozzájárulni a csatorna működéséhez és támogatni az ismeretterjesztést, akkor nézd meg a csatornatagság lehetőségeit is. Rengeteg extra tartalom, szavazás és kulisszák mögötti érdekesség vár rád. Ne felejts el feliratkozni, és ha szeretnél értesülni a következő videókról is, nyomd meg azt a kis harangot. És ha tetszett ez az adás, nézz körül a csatornán. Biztos vagyok benne, hogy találsz még olyan témát, ami legalább ennyire elgondolkodtat vagy lenyűgöz. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit!